Megfogod? Megfogod a zsiráfodat? Gyere, fogd meg! Csörgesd meg jól! A szereti? Ez az. Gyere, fogd meg! Ő, nagyot ásítasz. Na? Hol van? Itt van. Megrázod? Megrázod jól? Ez az. Ügyes vagy. Rázd meg jól. Hoppá! Nagyon ügyes voltál. Hát nagyon ügyes voltál, farkas. Na, még egyszer. Gyere, rázd meg. Csörög ám nagyon. Tud ám csörögni. Tessék. Most te. Rázd meg jól. Ez az. Jaj, ott vagy, ugye? Te meg mindenhol észreveszed a kamerát? Mindenhol észreveszed, ha te vagy? Édes farkas.